Soha többet. Pólómat nézitek mi? Villám. A csajaim is mindig így hívtak. Ezt értünk nyomom. Introducing Akastanes! Sziasztok! Most egy birkózó versenyre készülök. Igazából egy gálára, nem is egy versenyre. Egy olyan gálát képzeljetek el, mint Amerikában ez a RAF, ahol birkózók, MMA-sok birkóznak egymással, vagy csak birkózók birkózókkal. Most Ausztriában is lesz egy ilyen. Egy pár hete megkerestek, hogy birkóznék-e, szóval persze egyből igen mondtam. Szeretek versenyezni, főleg ha nincs meccsem. Bár 3 hetem van, és meg nincs ellenfelem, vagy hát nem tudok róla, hogy lenne. Szóval majd meglátjuk, hogy mi lesz, de egy bő 3 hetet tudok készülni, mert nemrég jöttem haza Angliából, MMA edzőtáborból, egy kicsit beteg voltam, szóval ezt a 3 hetet meg kéne nyomni, aztán egy jót birkózni, és meglátjuk, mi sül ki belőle. Most gyertek el velem a terembe, és nézzük meg, hogyan erősítek. Szóval ide szoktam járni a Beastfitbe. Mindent meg tudok csinálni, mert szabad súllyal edzek, ami állóképességi meló. Azt is igazából simán lenyomom. Ezt a gépet, aki kitalálta, az valószínűleg már pokolban van. Hol is megárt a sok, nem hogy a bemelegítésből, szóval pisi szünet, aztán zsal. Látjátok, például most nem azért vettem le, mert nem tudnék azzal a súllyal dolgozni, hanem a főszem mondta az, hogy gyors robbanék, hogy melót végezzek, és nem mindig szabad afelé a súly felé menni, amit meg tudsz gyorsítani. Mindig tudnod kell, hogy mi a prioritás és mi a célja az edzésednek, nem csak letudni az edzést. Másik nagyon fontos dolog, amikor a robbanékonyságot vagy a gyorsaságot akarod fejleszteni, az az, hogy eleget pihenjél. Ez nem állóképességi munka. Ha nem pihensz eleget, nem fogsz tudni akkor a sebességet, akkor a robbanékonyságot produkálni a következő ismétlésekben, és neked az a célod. Még ha pihennek is érzed magad, fontos, hogy ezt mindig tartsd szem előtt. A következő gyakorlathoz már fel kell kapnom egy sapkát, mert nagyon idegesítő. A pólómat nézitek mi? Villám. A csajaim is mindig így hívtak. Ezt értük nyomom. Az volt a legjobb időszak, mikor fiatalon Doma barátommal nyári szünetbe délelőtt együtt gyúrtunk, este együtt bunyóztunk, együtt edződtünk. Imádtam. Sulira mindketten szartunk. Sajnos vagy nem sajnos. Jaj, hiányzik néha. Az öreg. 1000 éve nem googoltam én már háton. Még az egy kicsit más verziója is. De vissza kell szokjak. Nem is szeretek annyira. Na jó, ezt a gyakorlatot biztos nem mutatom meg, hogy most csinálok, mert nem tudom, hogy helyesen vitáztam ki, és nem akarok hülyeségeket mutogatni. Ennek utána kell kérdezzek edzőbánál. Ennél jobb flash nincsen, mikor erősítened kell olyan gyakorlatokat, amiket azért kedvelsz. Oké, lesz még egy kis airbike, azt pont utálom. Érzed, hogy bedurransz, érzed, hogy komoly vagy, utána bekajálsz, nyár van, veszel egy kis fagyit, nem kell épp a súlyodat hoznod, ennél nagyobb királyság nincsen. Jó, leütögetni az embereket azért néha nagyobb királyság. Eljutottunk az edzés legrosszabb részéhez. Mindig remélem, hogy nem jön el, de ez van. Itt is hagyom a mikrofont, ne hallgassátok, hogy szenvedek.
Soha többet. Soha többet. De jó volt, amíg kaptam levegőt az orromon, és nem volt ilyen kibaszott ferde. Döntöttem. Még nem akarok birkózó lenni. Soha többet. Ilyenkor, amikor rájövök, hogy tegnap 2 napra főztem, és hazérek edzésből, és nem kell kaját csinálnom, ilyenkor kezet tudnék saját magamnak csókolni, esküszöm. Ilyenkor imádom magamat. Este tartottam egy csoportos edzést, mivel nyár van és kevesebben vannak, így össze kell vonni az edzéseket, így kevesebb edzést tartok, kevesebb csoportost, és egybe vannak gyerekek meg a felnőttek. Amúgy ha érdekel, a Soproni Növényi Sport Akadémia MMA szakosztályának tartom az edzéseit, de van gyerekbirkózó szakosztály is nálunk. Nyugodtan keres ránk Instán vagy Facebookon. Utána este grappling edzést tartottam, ahol én is beálltam, vagyis inkább birkózást. Ugyebár itt nem versenyzők edzenek, leginkább hobbisták, vagy akik majd szeretnének versenyezni, de ilyenkor, főleg, hogy nem vagyunk sokan nyáron, én is tudok gyakorolni olyan dolgokat, amiket szeretnék, olyan dolgokat drillezgetni. Szóval a saját szám íze szerint tudom alakítani az edzést, ami néha jó, néha fontos amúgy az is, hogy kezdőbbekkel edzen az ember, mert bátran meg mer csinálni olyan dolgot, amiket egy haladóval való sparringnál nem tud egyszerűen, mert esélye sincs eladni, mert teljesen új, és még most gyakorolja. Szóval én amúgy szeretem és fontosnak is tartom ezeket az edzéseket, mert ugyanúgy kellenek a fejlődéshez. Nyilván az se lenne jó, ha csak nem versenyzőkkel edzenél, de szerintem ezt be lehet jól és intelligensen építeni az embernek az edzéseibe. Főleg, hogy nekem volt időszak az életemben, amikor nem is tudtam más csinálni, mint megoldani hobbistákkal a felkészülésemet, mert néha tudtam nagyjából heti egyszer Pestre menni, akkor még Bécsben nem jártam, mert nem volt olyan egyszerű megoldani, és így megtanultam ebből meddig, mennyit és hogyan lehet profitálni. 2 nap után sikerült betörnöm a kijelzőjét, és nem látszik, de nem működik. De kamerának nincs baja. Szép munka, Dénes Ákos. De mindig mert telefonról tudom irányítani így a kamerát. Szóval... Figyelj. Szóval tudom használni, csak idegesít, hogy nem látszódik a kijelzője, de megcsináltatom majd a gyászba. Nem volt ez egy olyan vészes nap, ugye, mint mondtam, kicsit beteg voltam, úgyhogy még vissza kell szokjak, hajad ismén. Vagyis hát nem az, hogy vissza kell szokjak, de ilyenkor nem akarok első nap full nagy terhelés magamra rakni. Régen nagyon nem törődtem az ilyenekkel, de most azért odafigyelek, holnap reggel iskolázok, aztán megyek Bécsbe fölött harcolni, technika és sparring is. Szóval pihenek, szevasztok! Megvolt a reggeli technika, a pontkesztyűzés, aztán kimentem Bécsbe, grappling technika, de a második menet után ki kellett állnom, már még mindig szar a hátam. Megfogadtam, hogy nem csak az olyan dolgokat rakom bele az ilyen videókba, ami jó, frusztráltá tesz. Azt érzem, hogy ilyenkor így az agyad ilyen hülyeségeket mond, azt érzed, hogy stagnálsz, hogy nem csinálsz semmit, hogy nem haladsz, hogy egy helyben állsz, és látod, hogy mindenki más edz. Ez nehéz kezelni, hogy sportolóként, így időről időre. Szóval, ja, igazából. Lényeg, hogy vannak ilyen napok, sőt, azért elég sokszor vannak ilyen napok. Hát ez van. Csóró dobit levertem a polcról, leestek a fülei.